Sziasztok emberek, én Ábel vagyok, és a sokit fogok kóstolni, nem más miatt, mint a vajas sajtos sokit. Ez ilyen vastag ropi. Na hát, akkor nem is húzom tovább az időt, kóstolom. Jó, nem rossz. Csak ajánlani tudom nektek. Ilyen sárga zacskóban. Ha jól tudom, van kék zacskóban is. Nem tudom. Csak nagyon könnyen szétjön. Látjátok? Így félbe. De attól még jó. Várj. Jól tudom, erről a Splinter Black Ops 3-ról még nincsen videó. Csácsá, sziasztok! Csácsá, sziasztok! Csácsá, sziasztok! Ezt tudok beszélni, be lehet állítani. És nagyon okos bábú. Na, ez a videó ennyi is lett volna. Csácsá, én Ábel.